Sziasztok! Detto vagyok, és most elkezdek egy Terraria sorozatot. Most készítettem egy világot, és ez a Dirt nem tudom, hogy került hozzám. De kezdjük is el. Na, elsősorban is szerintem ezeket a vázákat szétütöm. Óvas. De utálom ezt a kardot. Nagyon nem szeretem. Jobb volt, amikor csak csákánnyal kezdtünk. Na, menjünk. Fölmegyek gombáért. Ja, ahogy látom, csak később. Hát de, fölmegyek. És látom, a Terraria nem lagol. Szóval az jó. Kész is. Látom, az a poti nem fog sokáig eltartani egymagában, szóval gondoltam, kellene egy kis gomba. Na, mekkora fák, ezeket kisütöm. Jó, uncsi. Na, szerintem kiütök egy 4-5-öt, és már el is kezdek egy házat. Meg persze keresni egy jó helyet. Nem is tudom, hány perces legyen ez a videó. Ja, és megkaptam, hogy most már YouTube-tól, hogy most már nem csak 15 perces videóm lehet, hanem akár bármennyi. Szóval köszönöm, YouTube. Nem tudom, mennyire torzítsa el a videó a hangomat, de hogy a videóban láttam, eléggé. Még nem is olyan hangom. Szóval háttér is, úgyhogy még kivágok egy 3-at. De meglepő, hogy egyáltalán nem logolt el, nagyon imádom. Na. Még ezt. Na végre. Na menjünk is. Hát arra nem akarok, mert látom. A jó egyenes területet kéne, azokat imádom. És persze messze a guide-tól. Ja, meg ki? Ja, és hagyjuk a vasat. Utána. Kell egy jó kis ház. Hú, pont egy domboltan. Na, ez sem a legjobb. Na, átugrattam. Mint nem lenne itt a víz, ez de jó hely lenne. Na jó, tudjátok mit most? Szerintem egy kicsit eltűnítem ezt a vizet, szóval bocs, de belevágok. Na itt vagyok, és fel is húztam erre egy alapházat, aminek kisütöm a helyet az ajtónak. Így oké. Na nézzük is egy workbench. Simon, nem öltem, szóval szerintem megölöm, meg kell a gél fákjához. Ez is. Nézzük, fákja kelleni fog. Ide egyet és egyet. Nem oda, nem mindegy. Mondtam, hogy gyűlölöm ezt a kardot. Nem lehet sehogy sütni vele jól. Na, igen. Ezzel meg is volnánk. És így. Oké. Kellene 2 ajtó is. Bang. Így mászok, de még háttér kelleni fog.
Ez gyors, most meg is ölte. Na háttér. Rögtön 248. Na. Szerintem elég lesz. Nem hiszem. Még szerintem pont egy 2-3 kelleni fog. Ez gáz lesz? Vagy nem? Elég lesz. Tény már is szab a ház. Szerintem megölöm még ezt a slime-ot. Valami... nem ennyi nem is kell gér. Valamint kell követ szereznem, meg kell majd egy sütő. Nagyon jó lesz. Szóval olyan 18 elég lesz. Na, már látszódik egy Demon Tools, hogy hívják. Demon Tools, jó van. Én sokos vagyok. Na mindegy, ez a, tudjátok, féregfej. 21 elég bőven. No, ne! Azért. Ezt a kicsit potit. Kiültem. Ez gáz volt. Állandó zebetűt nyolgatom, mert már megszoktam a grappling hookot. Vagyis nem pont a grappling hookot, hanem az összes ilyen hookot. De, mindegy. Mire nem kellene? Sütő. Világít, ez jó. Ezt most tudtam. És szerintem craftolok egy rendes kardot. Ó, legendári 8. Szerintem még belefér pont elmenni a vasért. Rész is van. De nem sok. Igazából max. Armorra használom, hogyha nincs elég vasam alapból. Eszközöket minek csináljak? Max egy ilyet. Itt is. Kiszedem a vasat. 9 percén tartunk, de most nem baj. Szerencsére a YouTube-nak köszönhetően. Szóval hazamegyek és vége lesz ennek a résznek, kb. Pont 10 perc. Vagy kevesebb. Nem, lehet elmegyek bányászni. Nem megyek el bányászni. D-Bloom, nem tudom minek. Tippi. Hupsz. Ó, nem is akartam megölni. Hát ez gáz. Ezt is értem.